Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt lakitálkám. Előadásomnak a címe Meghívás profin, vagy a meghívásról profin. Nos, bevallom nektek becsületesen, 1992 óta foglalkozom hálózati kereskedelemmel, 1992. januárjától. Ez 13 éve. 8 év a Forever Livingnél, és bevallom nektek becsületesen, ez alatt a 12-13 év alatt nem vettem még a bátorságot, hogy ehhez a témához nyúljak. Volt mindig a csoportban megfelelő minőségi munkatárs, akinek kiadhattam ezt a témát, hogy beszéljen róla ő. Nos, viszont eljött ez a pillanat, hogy össze kell szednem az összes gondolatomat ezzel a dologgal kapcsolatban, hiszen 2005-től teljes mértékben ugye új, vadonatúj módszerekkel fogunk dolgozni. Ezek a módszerek pedig nem lesznek mások, mint a régi, jól bevált technikák 2005-től való rendszeres, tökéletes alkalmazása. Tehát nekiállunk dolgozni 2005-től úgy, ahogy a szakmai könyvekben és a hanganyagokon elhangzik. Nos, mindent jól fogunk csinálni, viszont tudni kell azt, hogy minden hálózatépítő embernek az életében a nagy mumus az a meghívás. A meghívás rendkívül sarkalatos pont, hiszen hiába tudsz te mondjuk Oscar-díjas előadást tartani, ha nem hallgatja végig senki. Tehát muszáj elintézni valahogy, hogy az emberek eljöjjenek. Nos, könnyű azt mondani a munkatársaimnak, hogy figyelj Béla, vagy figyelj István, hívjál meg embereket, gondoskodj arról, én ott leszek. Milyen könnyű ugye, akár supervisory, vagy akár assistant manageri, vagy akár menedzseri szintről mondani a csoportodnak, hogy hívj meg, legyetek ott. És ugyanakkor közben te sem csinálod a meghívást. Tedd a szívedre a kezed, hogy ez alatt az 1 hónap alatt, ami elment 2005-ből, hányszor emelted fel a telefont, vagy hány embert hívtál meg üzleti beszélgetésre, vagy terméktájékoztatás céljából. Ugye? Nos, senki nem születik profi meghívónak, én sem születtem profi meghívónak. A jó hír az, hogy a meghívás tökéletesen megtanulható, csak fontos dolog, hogy legyél tanítható. Tehát nyitott füleket kell, hogy találjunk. Az FLP nem egy konfekció üzlet. Nagyon fontos dolog, hogy nálunk ezt az üzletet, és ezen belül a meghívást is személyre kell szabni. Nálad is, hogy neked melyek lesznek majd a te személyedre szabott meghívási technikák, neked hogyan kell ezt az üzletet jól elindítani és gyakorlatban csinálni. A szponzoroddal kell, hogy folyamatosan és jól tartsd a kapcsolatot, főleg az elején, az üzletnek az indításakor, mert a szponzorod fog neked majd segíteni abban, hogy személyre igazítsa ezt a vállalkozást nálad. És nem érgelődj, mert tudom, hogy az elején lesznek sikertelen próbálkozások, de a nagyon-nagyon jó hír, hogy nincs jó meghívás rossz meghívás nélkül, ez 100%. Hogyan lesz majd jó a meghívásod? Ehhez kell A. Egy hosszú névlista, B. Egy jó céllista, C. Kitartás. Ha ezt összeadod, ez gyakorlatilag az FLP egyik sikerreceptje lesz majd. Muszáj beszélnünk pár szót a céllistáról, habár elmondanám, hogy nem sokára majd Varga Róbert, Zafir menedzser barátom fog majd itt nektek beszélni arról, hogy hogyan csinálj egy jó céllistát, hogy hogyan és mire használd ezt az ütőképes céllistát, és miben fog majd a segítségedre lenni ez a bizonyos, mondhatjuk úgy is, hogy álomfüzet. Tehát kell, hogy legyen egy ilyened, kell, hogy tudd, hogy miért csinálod, mert ez lesz majd az, ami segít neked abban, amikor kitartásra lesz szükséged. Nos, fontos dolog még itt az elején leszögeznünk, hogy kérlek szépen, senkit ne hívj addig sehová,
semmire, amíg el nem kezded használni a termékeket. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. Kérlek szépen, először is idd az aloe vera gélt. Vagy a sárga kancsost, vagy a berinektást, vagy bármelyiket, de idd az aloe vera gélt. Egy igazi FLP leendő menedzser így kezdi az életét, elkezdi inni a gélt, hogy legyen miről beszélnie. Sőt, idd a teát, fogyaszd az aloe teát. Sőt, próbáld ki a Hit Lotion-t. Tudd, hogy mi az a piros krém, legyenek terméktapasztalataid. Azonnal érezni fogod, hogy mit tud csinálni a Hit Lotion. Sőt, légy szíves, mossál hajat a samponnal, használd a dezodort, és használd a fogkrémet, az ajakápolót, a lipszet, ugye legyen a szák csókos, nem bibircsókos. Tehát muszáj, hogy a lányok használják az arcápolási készítményeket. A Fleur de Jouvence termékek közül legalább egyet, vagy a Sonja dekorkozmetikai termékek közül egyet, kedves hölgyeim. Tehát muszáj, hogy érintkezésbe kerülj a termékekkel, hogy legyen saját terméktapasztalatod, mert különben miről beszélsz, mire hívsz meg. Ha nincsenek jó saját terméktapasztalataid, olyan lagymatak lesz a meghívásod. Nem tudsz átütő meghívást csinálni, ha nincs terméktapasztalatod. De ha halmozod a terméktapasztalatokat önmagadon, nem a mamán, az is jó. Magadon, tehát a saját terméktapasztalataidat tudod tökéletes jó meghívássá alakítani. Figyeljetek rám! Ha jó terméktapasztalataid vannak, olyan Oscar-díjas meghívásokat fogsz csinálni, olyan alakításaid lesznek, és itt fontos, hogy nem manipulációról van szó, hanem szívből jövő őszinte terméktapasztalatokról, de hogyha ezek igaziak, szívből jönnek, olyan jól fog működni a meghívásod, hogy nem a Filmakadémia fogja az Oscart neked, hanem dr. Müller Sándor a Jonathan napon, a színpadon a menedzseri kitűzőt odaajándékozni. Rendben. Muszáj beszélni néhány mondatot a névlistáról, hiszen honnan hívjak meg? Ugye? Tehát azt csak nem várhatod el, hogy nem is írsz névlistát, nem is használod a termékeket, de majd valaki becsönget hozzád, ugye 100 forinttal a zsebébe, hogy szeretné aláírni a jelentkezési lapot, és mindjárt egy Touch of Forever dobozzal indulna le. Ugye? Ilyen csak a mesében van. Nos, hogyan készíts jó, hatásos, használható névlistát? Erről én most nem beszélnék, megmondom miért. Azért, mert a Turbo Start anyagom, CD-n vagy kazettán rendkívül sok információt fogsz kapni a jó, ütőképes névlista elkészítésével kapcsolatosan. Egyébként itt megjegyezném, hogy a csoportodban, a leendő üzletedben meghatározó lesz majd az, a növekedést tekintve, hogy hány embernek a kezében nyomod oda, ugye darabonként 240 forintért ezt a CD-t, vagy ezt a kazettát. Egyenes arányba fog nőni az üzleted a csoportban használt Turbo Start kazetta és CD-vel egyenesen arányban. Próbáld ki. Én 2 hónap alatt 4000 darabbal teszteltem le a csoportot. Csodálkozom az eredményem? Próbáld ki, hogy hogyan működik ez az anyag. Rendben. Figyeljetek, barátaim, kell a hosszú névlista. Elmondom ezen a Turbo Start anyagon, hogy a rövid névlista még engem is elbátortalanít. Tudom, hogyha most itt először hallgatod ezt az előadást, akkor elgondolkodsz rajta, hogy ja Istenem, de hát én nem ismerek senkit, mit tudom én, ennyi év óta gyesen vagyok, esetleg idősebb vagyok, vagy kicsiny faluban élek, nem ismerek annyi embert. Hidd el nekem, hogy ilyenkor csak a félelmeid beszélnek hozzád. Ha a szponzorod segítségét igénybe veszed ennek a bizonyos névlistának a megírásához, a szponzorod segít neked ezeket a félelmeket leküzdeni. Mert ilyenkor, amikor azt mondod, hogy nem ismerek embereket, egyszerűen csak az a kis negatív emberke, a félelem beszél a fejedben hozzád, hogy ja Istenem, mit fognak szólni, meg ja Istenem, úgysem fog eljönni, hiába is hívom, meg őt biztos nem érdekelni, ne minősítsétek az embereket, ne döntsétek el helyettük azt, hogy ő hogyan fog majd erről az információról vélekedni, hiszen még el sem mondtátok neki. Tehát saját félelmeink szabhatnak gátat sikereinknek. Aztán nagyon fontos dolog, hogy muszáj átbeszélni ezt a bizonyos névlistát ugye a szponzorral, hiszen a szponzor fog majd segíteni nekünk abban, hogy személyre szabjuk a meghívást.
És ugye itt van ez a bizonyos harmadik pont, amit az előbb említettem, a kitartás, mert muszáj kitartóan, szorgalmasan, napi szinten meghívni. Ha nem csinálsz valamit naponta rendszeresen, akkor nem tud készségszinten ez a képességed fejlődni. Tehát muszáj, hogy rendszerességet vigyél. Minden nap szoktasd rá magad arra, hogy meghívsz. A következő pont, mi a meghívás? Definiáljuk a meghívást. A meghívás, véleményem szerint, érdeklődés felkeltéssel egybekötött időpont és helyszín egyeztetése abból a célból, hogy jelöltünk megismerje az FLP termékeit és az üzleti lehetőséget. Isoráz, Natasa kedvéért. Tehát, mi a meghívás? Érdeklődés felkeltéssel egybekötött időpont és helyszín egyeztetése abból a célból, hogy jelöltünk megismerje az FLP termékeit és az üzleti lehetőséget, vagyis a meghívás nem mini termék bemutató. Jó, ezt ne felejtsétek el, a meghívás nem mini termék bemutató. Milyen a jó meghívás? Következő pontként. Rövid, tömör, célirányos. Akkor jó természetesen a meghívásod, ha nem fognak majd visszakérdezni. Törekedj erre, hogy olyan meghívást gyakorolj be a szponzoroddal, hogy ne kérdezhessenek vissza. Tehát ne legyenek ilyen, csak nem biztosítás, vagy csak nem aloe, vagy csak nem valami piramis, vagy multilevél. Egyébként itt zárójelben megjegyezném, hogy nagyon fontos dolog, hogy keresd a kifogás kezeléssel kapcsolatos hangkazettákat, írásos anyagokat. Tanuld meg ezt a részt az üzletben, kifogáskezelés fontos dolog, hiszen ilyenkor kezelni kell, ez csak egy egyszerű ártatlan kifogás, kezelni kell ezt a kifogást, így van, és lehető leggyorsabban zárd ezt a beszélgetést, és lesz még alkalmad majd visszatérni ehhez a ponthoz. Rendben. Tehát ezt kell tenned, hogyha visszakérdeznek. Hogyan hívunk meg? Milyen formái vannak a meghívásnak? Hát első pontban ide kell írni, hogy létezik meghívás levélben. Hát én azt mondom nektek, őszintén, hogy én életemben, ez alatt a 10 év alatt még soha senkit levélben nem hívtam meg. Ez működhet ma, ez az írásbeli meghívás e-mailben. Elképzelhető. Ez az írásban való meghívás lehet például egy szórólap, lehet egy esetleges újsághirdetés, de bevallom nektek becsületesen, hogy én ezt sem használom. Vannak olyan nyugat-európai országok, ahol ez a hideg meghívás, hogy újsághirdetés, szórólapok, vagy bármilyen más hirdetés útján embereket hívunk meg, ez jól működik. Nagyon sok Nyugat-Európában dolgozó vezető FLP munkatársat ismerek, akik alkalmazzák. Én azt mondom, hogy mi magyarok, közép-európai emberek másképp reagáljuk le ezeket a dolgokat. Én személy szerint az FLP-ben soha nem hirdettem, soha nem készítettem semmilyen szórólapokat. Én becsületesen elmondom nektek, hogy mi ezzel kapcsolatban az én privát véleményem. Én úgy érzem, ha például a Haim családból valaki, Marian vagy Józsi például, olvasná az én hirdetésemet a dél-magyarországi lapban, fölismeri a telefonszámomat, és mit tudom, esetleg fölhívna engem, hogy te Miki, figyelj. Hát ez nekem a ciki kategória lenne. Vagy hogyha az én telefonszámom szerepelne, amit esetleg te ismersz, a Tesco, Metro vagy bármelyik áruház a parkolójában álló autókon, ilyen röplapon, akkor azt mondanák, hogy Úristen, hova süllyedt ez a Berkics. Tehát én bennem, bocsássatok meg, valahol ez a dolog dolgozik. Ettől függetlenül szakmai könyvek írnak róla, vannak emberek, akiknél működik. Én nálam tudat alatt valahol ilyen gát, egy ilyen blokk van ezzel a dologgal kapcsolatban. Én komolyan mondom, ha elfogyna a névlistám, kiülnék egy parkba, egy üveg First-tel, elgáncsolnám az embereket, fölsegíteném, bocsánatot kérnék, megismerkednék vele, és azt mondanám, hogy szóval értitek, hogy miről beszélek. Jó, köszönöm. Személyes meghívás az azt jelenti, hogy közvetlenül te valakit meginvitálsz. Gyakorlatilag
Ilyen személyes meghívásnál azért fent áll annak a veszélye, tehát óvatosan a személyes meghívással, fent áll a veszély, ha még nem vagy profi meghívó, ha még nem tudod jól kezelni a kifogásokat, ha még nem vagy tőzsgyökeres FLP-s, hogy nem tudsz kifogásokat kezelni, potenciálisan jelölteket veszítesz el, ha személyesen hívsz meg, de kiket hívhatsz meg személyesen? Azokat az embereket, akikkel napi kapcsolatban vagyunk. Tehát napi kapcsolatban vagyunk például szomszédnéni, szomszédbácsi, ugye? Napi kapcsolatban vagyunk a munkatársakkal, a kollégákkal. Ezeket az embereket meginvitálhatjuk, ugye? Hiszen naponta beszélünk vele. Ezeknek az embereknek én azt mondom, hogy fölépítjük a harmadik szemét, tehát majd a szponzorunkat, kíváncsivá tesszük ezeket az embereket arra a lehetőségre, amivel mi foglalkozunk, de nagyon fontos a dolog, hogy a személyes meghívásnál, ezeknél az embereknél természetesen viselkedjünk. Most képzeld el azt, hogy nap mint nap beszélgetsz a szomszédoddal, nap mint nap kommunikálsz a munkahelyen a kollégákkal, tehát nagyon furcsa lenne, hogyha valami szisztémát dobnál be nála, és nem természetesen, hétköznapi, egyszerű módon tálalnál neki a lehetőséget. Tehát legyünk természetesek. Hiszen ilyenkor a beszélgetések közben, akár szomszédnéni, akár a munkahelyi kollégák, elő szokott jönni ez a dolog, hogy panaszkodnak neked, ugye? Bemész a munkahelyedre, és jön a munkatársnőt, hogy olyan fáradt vagyok, olyan levert vagyok, olyan rossz a közérzetem. Elő szokott fordulni, ugye? Ilyenkor te nyugodtan mondasz, hogy érdekes, régen velem is így volt, de ez ma már a múlté. Amióta én részt vettem egy ilyen életmód szaktanácsadáson, azóta fantasztikusan jól érzem magam. Nézd csak rám! És egyébként készülj fel arra, hogy a környezeted, a szomszédnéni, a munkatársaid látni fogják rajtad, ha valóban fogyasztod a Forever termékeket, néhány héten belül látják rajtad a változást. Mert te leszel a kirakata az FLP termékeinek. És kérdezni fognak majd tőled, hogy mi történt veled? Ugye? De jól nézel ki. Tehát mondd meg ezeknek az embereknek, hogy esetleg, ha nyitottak, ha kíváncsiak, el tudsz nekik intézni egy időpontot egy ilyen életmód tanácsadásra, mert történetesen nálad pont lesz egy ilyen, ha úgy gondolja Marika néni, nyugodtan átjöhet hozzám holnap este. Tehát csak természetesen. Vagy elő szokott ilyen fordulni kollégákkal, vagy közvetlen ismerősökkel, hogy panaszkodnak neked, hogy a munkahelyen, ugye, kiállhatatlan a főnök, vagy kevés a fizetés, vagy rossz a kollektíva. Nem szeretnék innen nyugdíjba menni. Erre te szintén lehetőleg természetesen módon mondod, hogy hát velem is ez volt így már régen, vagy így volt velem régen, de én már tudom azt, hogy nem innen megyek nyugdíjban. Én tudom azt, hogy a főnök nem sokáig szívja a véremet. És akkor meg fogják kérdezni tőled azok az emberek, akikkel napi kapcsolatban van, te mi van? Csak nem tudsz valamit? Van valami új lehetőség? Erre te, megint csak azt mondom, hogy tedd kíváncsivá, építsd fel a harmadik személyt, a szponzorodat, hagyni nyitva ezeket a kérdéseket, és beszélj meg vele egy időpontot, amikor esetleg tudsz neki majd segíteni. Aztán személyes meghívás lehetséges még abban az esetben, hogy mész az utcán. Ugye? Mész az utcán, és spontán összefutsz valakivel. Figyelem! Ha nem vagy felkészülve a meghívásra, tehát éppen most cseszett le a főnök, éppen most ment el melletted egy teherautó, és az új kosztümödet, ugye, locs, akkor ne állj neki meghívni az ismerősödet, akivel összefutottál az utcán. Egyszerűen közöld vele, hogy neked most nagyon sietned kell, örülsz, hogy találkoztál vele, adjon egy névjegykártyát, és te is adsz neki egyet. Jó? És a nagy találkozásra való tekintettel örömödben mondd neki, hogy majd kereslek. Ez fontos dolog. Egyébként legyen, ha te profi akarsz lenni, szeretnél profi válni, legyen előre gyártott meghívásod ilyen véletlen alkalmakra, mert fogsz találkozni. Tehát legyél felkészült ezekre a dolgokra. Ha van ilyen előre kidolgozott meghívási szisztémád, bármikor készen állsz a meghívásra, bármikor találkozhatsz az utcán egy régen nem látott ismerőssel, aki aztán lehet, hogy azt fogja neked mondani, hogy hű, de jól nézel ki. Mert ugye fogyasztod az FLP termékeket. Mire te? Hát persze, megszereztem a hosszú élet titkát.
Vagy olyan kisimultak a vonásaid. Mire te? Hát persze, kezemben az örök fiatalság elixírje. És ilyenkor ő vissza fog kérdezni, hogy na ne hülyéskedjél. Mire te? Hát esküszöm, de nem gondolod, hogy majd itt az utcán fogok erről neked mesélni? De ő látja rajtad, hogy jól nézel ki, fülig ír a szád, és vidám vagy, és ez nem így volt régen, és azonnal egy névjegykártya csere, amikor te utalsz rá, hogy esetlegesen majd felhívod, vagy esetlegesen ott személyesen közlöd vele, hogy de ha érdekli, akkor ne itt az utcán beszélgessünk róla, hanem holnap felszaladok hozzád. Vagy ugorját hozzánk, bármelyik variáció jó, csak a lényeg, hogy gyorsan zárj, ne adj esélyt neki arra, hogy ott most feltegyen csalafinta kérdéseket, hiszen te fontos vagy, neked sietned kell, rád várnak az emberek. A másik pedig, hogy amit tapasztaltam, hogy ilyenkor megkérdik tőlünk azt, hogy mivel foglalkozol? És ugye ilyenkor hullik a hajam, amikor valaki azt mondja, hogy aloézok. Tudjátok ki aloézik? Don Juan Miguel ott messze Rio Grande völgyében, a mexikai bácsi, az aloézik, ott ülteti az aloékat az FLP-nek az ültetvényen. Te nem aloézol, mi vagy te? FLP ültetvény alkalmazott? Túrót. Meg fogják kérdezni, mit csinálsz, mivel foglalkozol? Még mindig a régi munkahelyen dolgozol? Kíváncsiak lesznek rá. És neked legyen válaszod. Tudd, készülj föl erre, hogy mit fogsz mondani. Mondd azt, hogy reklámmarketinggel foglalkozom egy amerikai cégnél. Wow, de jól hangzik. Vagy mondd azt, hogy fogyasztói piacot szervezek egy multicéggel. Ez is jól hangzik. Vagy gyógynövény nagykert cégnél dolgozom a marketing területen, hatalmas pénz van az iparágban. Új arcokat keres a cég. Mellékállásban havonta 70-100 forint, de főállásban akár 250, félmillió forint az, amit meg lehet keresni. Na, erre varjon gombot az ismerős. Legyél felkészült. Egyébként ilyenkor érdemes alkalmazni, figyeljetek, a közvetett meghívást. Tehát nem őt, hanem rákérdezel. Nem ismersz ilyen embereket? Új arcokat keres a cég. Nem téged. Új arcokat keres a cég. Mire te, mennyit mondtál? Mennyit lehet keresni? Hogyan, mit, hol? 250 000? Jaj, Istenem. És ilyenkor te megint, ugye gyorsan zárd a találkozód, mert neked el kell menned, mert várnak rád, de hagyd ott neki a reményt, hogy figyelj, lehet, hogy tudnék valamit tenni az érdekedben, de most mennem kell. Névjegykártyacsere, felhívlak, és majd egy második alkalom. És itt akkor most kezdjünk el beszélni következő pontként a telefonos meghívásról. Ez az, amit leggyakrabban teszünk, ez az, amit kezdéskor új munkatársaknak ajánlunk, mert ilyenkor van lehetőség mindig a javításra. Tudom, itt van az a bizonyos telefon, a mumus, megint. Ugye, ha Mitikével kell beszélni a tegnap esti partiról, akkor tudom, hogy másfél órán keresztül tudsz beszélni róla Mitikével. Igen. De ha meg kell hívni valakit, akkor olyan a telefon, mint az izzó vasaló. Nem akarod a fülethez emelni, ugye? Mert süt. Na most, van egy rossz hírem, ezt közölnöm kell veletek. Nem csak kezdő szinten forró a telefon, amikor meg kell fogni és a fülünk közt kell emelni. Van egy rossz hír. Lajos itt velem szembe azt mondja, barátaim, ez igazgatói szinten is ugyanilyen. Sőt, itt ül velem szemben a Rózsahegyi házaspár, dr. Samutetsus és Bruckner Bandi, Szóring szinten, ők is ezt fogják nektek majd mondani. Sőt, én azt mondom nektek, ha megkérdeztek egy gyémánt igazgatót a Forever cégnél, ők is azt fogják mondani. Gyerekek, az üzlet egyik legkényelmetlenebb momentuma az, amikor nekem személyesen fel kell hívnom valakit a névlistámról, és meg kell hívnom. Mert mindenkiben dolgozik ilyenkor a félelem. Ezzel kell megküzdeni. Attól a pillanattól kezdve, ha te elkezdesz nem félni, nem félek, akkor fölemeled a telefont, és meghívsz. Oké. Szoktuk ezt úgy mondani, hogy amikor telefonon meghívunk, ugye személyes meghívás, hogy beidőpontozom a naptáramat. Szoktátok ti beidőpontozni a szponzitoknak a naptárát?
Nagyon fontos. Az én naptáramat mindig megkérem a munkatársaimnak, hogy időpontozzátok be. Például. Amikor dolgoztam a pécsi csoporttal, Anti felhívott, és azt mondta nekem, hogy 4 órakor azt mondta, lemondták a 6 órási időpontot. Na Anti, hát van még 2 órád. Te nem mondd le nekem. Keres a névlistádról új embert, van még 2 órád arra, hogy én építsem a te üzletedet. Használjátok a névlistát, ne engedjétek. Mondhattam volna azt is, hogy jaj, de jó, hogy lemondták, megyek moziba. Könnyebb lett volna? Na de hát az ember gyémántzafér szeretne lenni. Te is szeretnél szintet lépni? Akkor, ha a munkatársad fölhív telefonon, hogy lemondták az időpontot, mondd azt, hogy semmi probléma, ez fantasztikus, keressünk egy másik embert a névlistán. Szuper! Hívd meg egy másik embert, még van rá 2 órád. Rendben, de szoktunk még leegyeztetni telefonon, nem csak személyes, nem családi marketingre és nyilvános bemutatókra is időpontot, sőt itt megjegyzem még, hogy rendezvényekre, szemináriumokra is szoktunk időpontot egyeztetni telefonon, ez majd a végén kiderül, hogy miért fontos. De ugye a telefonon meghívunk személyes tárgyalásokra, személyes beszélgetésekre. Én nálam személyesen, ami a legjobban működött, azt elmondom nektek. Felhívtam az ismerőseimet, és azt mondtam nekik, figyelj, felszaladok hozzátok. Igaz, Pali? Palikám, Kaposvár felé járok, felszaladok hozzátok. Mivel nem ez volt az első alkalom, tehát már gyakran jártam náluk, ezért nem mondták azt, hogy nem, ne gyere. Ide, aztán ne gyere. Nem, azt mondták, persze, gyere. Hát hogyne? Miért ne jönnél? Na egy dolog, tasdoboz nem volt a kezemben, amikor felmentem. Csak a kis kézitáskám, pontosan, abban azért volt 1-2 kisebb termék, lipszecske, ez az amaz, termékmintácska, katalógusocska, videókazetta, audiókazetta, és úgy szóba jöttek a dolgok. És ha Paliék olyan nyitottak voltak rá, akkor esetleg lementem a Touch of Forever a csomagtartóba. Lelkesed, dalolva abból, hogy tillárom, haj, de jó lesz, viszem a dobozt már föl. Szuper, szuper, szuper. Oké. Nálam ez nagyon-nagyon jól működött. Egy dolog, tehát ne pakkal menjél föl, mert kinyitja az ismerősöd az ajtót, és azt mondja, úristen, ez ide költözik? Vagy mi? Mi ez a nagy doboz? Rendben. Személyes meghívásnál, így telefonon, én gyakran alkalmazom a 2 lépcsős meghívást. Hiszem, mi van akkor, hogyha egy katonatársaddal 10 éve nem találkoztál? Vagy egy volt munkatársaddal 10 éve nem találkoztál. Gyakran teszik fel nekem a kérdést, hogy na most hogy hívjam meg? Mondjam azt neki, hogy nem mondd neki. Tényleg hülyén néz ki az, ha 10 éve nem találkoztunk, és azonnal te elkezdeni nyomni neki az üzletet meg a termékeket. Hát ezért hívtál föl. Nem vagy kíváncsi rá, hogy mi van velem? A 2 lépcsős meghívásban én mindig úgy szoktam, hogy először felveszem a kapcsolatot. Képzeld el, a kezembe akadt pakolás közben a névjegykártyád. Vagy elővettem az 5 évvel ezelőtti határidő naplót, és benn volt a telefonszámod. Arra gondoltam, hát nem változott, fölhívlak. Hogy vagy? Mi van veled? Találkozom, ha olyan kíváncsi vagyok rád. És ez tényleg őszintén szívből, hogy kíváncsi vagyok rád. Nem azért, hogy belépj, hanem mert kíváncsi vagyok rád. Hogy mi van veled? Az embereknek ez tetszik, ez kell. Mert általában az embereknek senki nem kíváncsi. Mindenki csak magával van elfoglalva, a magái után megy, az emberek önzőek, és nem kíváncsiak ránk. De te legyél kíváncsi az emberekre. Legyél rájuk nyitott, hívd meg egy cappuccinóra, egy sütire, találkozzatok és beszélgessetek el. És létszik, ne hozd az üzletet szóba neki. Lehet, hogy meg fogja kérdezni, hogy mivel foglalkozol, esetleg tegyél utalásokat, de azonnal vonulj vissza, fújjál visszavonulást. És kérdezd. Tudjál meg minél több információt róla. Tudd meg, hogy mi van a családban, mi van a gyerekkel, mi van a munkahelyen, mi van az egészségi állapotával. Tudjál meg róla minél több információt, tedd a kapcsolatotokat mai szintre. Felmelegítés, így van. És ha hazamentél, akkor írd fel újra a névlistádra, a megjegyzésrovatba a sok instrukciót vele kapcsolatban, és egy második lépcsőben, amikor felhívott telefonon, akkor mondd neki, hogy figyelj, Pirikém, tudod, említetted múltkor a gyerekkel kapcsolatban. Vagy tudod, Pirikém, említetted múltkor, hogy a férjed esetlegesen munkanélkülivé válik. Esetlegesen van lehetőség arra, hogy tudnék neki munkaügyben segíteni. És már is egy újabb időpont, ahol már a Pirikének lesznek majd kérdései te feléd. Rendben, személyesen lehet meghívni telefonon keresztül
személyes üzleti tárgyalásra a névlistádról. Ugye, hogyha a szponzoroddal átbeszélted, vannak neked információid a megjegyzés rovatban üzletemberekről, olyan emberekről, akik nyitottak üzletre. Tehát ő neki fel tud ajánlani azt, hogy miután fölépíted a harmadik személyt, a szponzorodat, kíváncsivá teszed az ismerősödet a szponzorodra, hogy egy üzleti tárgyalásra szeretnék veled időpontot egyeztetni ekkor és ekkor, ide és ide. Mert üzletről fogunk beszélgetni. Vagy ugyanígy a névlistáról neked van információd a jelöltjeidről, és tudod, hogy egészségmániás, tudod, hogy folyamatosan fogyaszt különböző táplálékkiegészítőket, tudod, hogy ez a fitness, wellness és a beauty terület a szívének a csücske, és elmondod neki, hogy szeretnéd megismertetni a szponzoroddal, egy harmadik személlyel, akit felépítesz neki, akire kíváncsivá teszed, mert ez az ember be tud neki mutatni hihetetlen dolgokat ezzel kapcsolatban. Fontos dolog, hogy eleinte közösen mindig a szponzorral, hiszen ezen a Turbo Start kazettán is elhangzik, hogy egyedül soha semmit ne csinálj, még kezdetekben, mindent a szponzorral. Ha a szponzorral együtt csináljátok ezeket az 1/2-es, ugye, hiszen a szponzorod te és a jelölt, ezeket a találkozókat, rendkívül jól fog majd működni, és rendkívül jól el tudod adni a szponzorodat, de tanuld meg a szponzortól, hogy hogyan add el a szponzorodat, a felső vonaladat egy üzleti beszélgetésre, vagy egy terméktájékoztatóra. Ezt meg kell tanulni. Később ezt már, hogyha tudod, ha megtanultad, csinálhatod egyedül is. És ezeket a tájékoztatókat megcsinálhatod egyedül is. Fontos dolog, itt is lehet, hogy 2 lépésről lesz szó, mert lehetséges, hogy a jelölted a névlistáról, akivel sikerült a meghívás, és akivel leültél, lehet, hogy furcsa kérdéseket fog majd feltenni neked, amire te még nem ismered a választ. Ilyenkor fontos, hogy ne ess pánikba, hanem a lehető leggyorsabban zárd le ezt a beszélgetést, és mondd meg neki, hogy nagyon boldog vagy, hogy ennyi kérdés merült fel benne. Ez azt jelenti, hogy te érdeklődsz rá. És esküszöm neked, hogy elintézek az én fantasztikus, csodálatos szponzorommal, aki a világ egyik legszuperebb, legkedvesebb, hiszen a te szponzorod is mindjárt a szponzora, az FLP legjobb szponzora, mert neked szólt, meg gondolt rád, és elintézel egy találkozót, hogy ezekre a kérdésekre mind megkapja a választ. Ez fontos dolog, tehát itt is két lépcsős lesz. Aztán telefonon meg szoktunk hívni ugye családi bemutatóra embereket. Egyszer van ugye a családi termék és lehetőség bemutató. Itt megint csak azt tudom mondani, hogy a szponzorod, aki ugye messziről jön és nagyon fontos ember, megint csak ezt tudom mondani, őt fel kell építened. El kell mondanod azt, hogy ez az ember eljön, és lehet, hogy tud egy megoldást a te problémádra, a te pénztárcádra. Nekem fontos az, hogy ez az ember eljön, akkor itt emberek legyenek. Ha esetlegesen nem tudsz 100%-ra nekem igent mondani, semmi baj. Én ezt tiszteletben tartom, de akkor mondd meg, hívok mást. Rendkívül sok ember kíváncsi ő rá. Rendkívül sok ember szeretné tőle megtudni azt, hogy hogyan lehet hosszan egészségesen élni. Rendkívül sok ember szeretné megtudni azt, hogy mi az anyagi függetlenség titka. Ha nálad ez most nem aktuális, nem baj. Tiszteletben tartom. De mondd meg, ha nem tudsz eljönni, hívok mást. És figyeljetek ide, ha esetleg nem jön el, ha nincs ott, akkor ha legközelebb találkozol vele az utcán. Kérlek szépen, ne bántsd. Ne kezdj elfelé szitkokat. Ne lőd le a bringájáról. Miért nem jöttél el, Béla? Pedig megírtad. Vagy még jobb az, amikor ugye a családi marketing, erről majd Rózsányi Marika beszél. Megjön a szponzor, és azt mondja, hogy hát én hívtam 12-t. De nézd meg, csak ez a 2 van itt. Még jöhet a Béla, a Jóska, Sára, Marcsika, Klára, valahány név a naptárban, de most nincsenek itt, pedig megérték. Nem baj, mosolygunk. Ez ennek az üzletnek a természetessége. Tehát, hogyha akit meghívtál, nem jött el, nem baj, ne bántsd, mosolyogj rá, amikor találkozol vele. Mondd meg neki, nem baj, hogy nem tudtál eljönni, én megértem. Képzeld, egy csomó ember volt nálunk, nagyon jól érezték magukat, mindenki megkapta kérdésére a választ, azóta már nagyon jól érzik magukat. Majd szólok, ha legközelebb lesz ilyen lehetőség, és én ezt alkalmazom, és az emberek nem utálnak meg, mert nem digerálom őket halálra.
Nem molesztálom őket az aló és ügyesztőjébe. Értitek? Ez fontos dolog. Ne bántsátok az embereteket, mert ők lesznek a holnap belépői. Aki ma nem jött el, az majd holnap jön el, vagy holnap után, és akkor lép be. És neked szükséged lesz menedzseri szinten is új belépőre, akkor is kell embereket meghívni. Vagy képzeld el, mi lenne, de most őszintén tedd a szívedre a kezed, mi lenne, ha akit meghívsz, mindenki eljönne, és mindenki dobozzal belépne? Mit kezdenél vele? Hú, az is probléma lenne. Látod? Ebben az üzletben az is probléma, ha eljön és belép egy csomó ember. Van akinek meg az a probléma, ha nem jönnek el és nem lépnek be. Találjuk meg a harmóniát. Rendben? Tehát ne menj a jelöltjeidnek az agyára, hanem adj nekik időt, eljön majd az ő idejük is. Gyakran használjuk a meghívást szépségklinikákra, Fleur de Jouvence partikra, Sonja partikra, body toner bemutatókra, testtonusjavító bemutatókra. Ide is lehet természetesen telefonon meghívni, személyesen meghívni, levélben, e-mailben, vagy itt bejön egy érdekes dolog, meghívókártya. Ezt imádom viszont. Ez nem szórólap, ez egy szenzációs, és Szegeden a Haimné Marcséknak az üzlete ettől robbant be. Látom, Gazdag Edith bólogat, hogy így van, én is ilyenre jöttem el. Behúzott a Marcsi a cséve, igazgató is lett belőlem. Szupi. Szóval, építs fel a termékeket ilyenkor. Hogy soha nem látott minőségű termékcsoportot lesz lehetőséget kipróbálni, és most jön a kulcs szó. Ingyen. Ez kell. Potyalino. Ingyen. Lehet, hogy nem is amerikai, hanem olasz. Potyalino. És amikor meghívod az embereket, nagyon fontos dolog, egyrészt csodát ne ígérje a másik, tehát ne így hívjad meg, hogy figyelj, Pirike, hát így, ahogy rád nézek, elég randa vagy. Szóval rád férne egy kis szépségklinikai kezelés, hónap lesz nálunk, gyere el, légy szíves. Vagy, ugye, ha ránézel a jelöltedre, hogy figyeljen Béla, hát aztán magának szép egy nagy buszsofőr kuffere van, lenne nálunk egy clean and lean tisztán, és szóval egy ilyen fogyókúrás parti magára férne. Vagy Micikének sem mondasz, hogy drágám, múltkor láttam, hogy hullámzott a popsid. Lesz nálunk egy cellulitkezelés. Jó? Mert ez elég cikkés, erre nem fognak eljönni, ez 100%. De azt mondod, hogy te kipróbáltál egy fantasztikus termékcsoportot, amivel hadat lehet üzenni a cellulitisnek, és esküszöm, mert én is már 100-at kipróbáltam, mármint én, mint Micike, és nem működött, de a Forever-öst kipróbáltam, és ez tök jó. Vagy kipróbáltam a Fleur de Jouvence-t, és esküszöm, hogy ez az arcápolási kollekció, ez felér egy úthengerrel. Vagy amióta a Sonját használom, azóta esküszöm, hogy megnőtt az önbizalmam, mert úgy nézek bele a tükörbe reggel a Sonjával, hogy azt mondom, hogy igen, és kimerek menni az utcára. Mert a jóból a Sonja tud még jobbat csinálni. Figyelj, te fantasztikusan, sugárzóan szép vagy, próbáld ki, gyere el hozzánk. És ezt lehet telefonon, ezt lehet akár személyesben, de én azt mondom nektek, hogyha profikká akartok válni, a szponzorral együtt csináljatok meghívókártyát. Meghívókártyát, amin rajta van esetleg a Sonja logó, a Fleur de Jouvence logó, Biancóban ott van az időpont, a hely, esetleg a te telefonszámod, neved, és legyél felszerelve ilyen meghívókártyákkal, és amikor találkozol valakivel az utcán, tehát személyes meghívási része jön, akkor mondd neki, hogy te figyelj csak, amikor megkérdezi, mivel foglalkozol, etc. Előhúzol a zsebedből elegánsan egy ilyen meghívókártyát, esetleg egy kis alakú borítékban, és azt mondod, hogy. És már is van a jelöltet kezében egy emlékeztető, amit ahogy hazavisz, mint egy mozijegyet. Kitűz otthon a tükörre emlékeztetőleg, mert jövő héten csütörtökön 6-kor szépségklinika a Haiméknál. Vagy Sonja klinika a Tóth Pistiéknél, Zsiga Mártiéknál. Vagy Cellulitis Body Toner Party a debreceni családnál. Van egy emlékeztető nap, mint nap, amikor hazamegy, vagy amikor elindul otthonról és megáll a tükör előtt, látja, hogy nekem valóvá kell mennem. Ez nagyon klassz dolog. Ezt egyébként el lehet küldeni e-mailben, ezt el lehet küldeni postai levélben. Ez egy nagyon-nagyon elegáns, klassz dolog, de csinálj minőségét, ne sajnáld rá a pénzt. És még egy fontos dolog, el ne felejtsétek,
ezeket az üzletépítő eszközöket a központi irodában engedélyeztetni. Tehát mutassátok be, véleményeztessétek. Nem is jó az engedélyeztetés, véleményeztetni, hogy ez profi és jó legyen. Rendben. Aztán meghívás a nyílt termék bemutatóra. Kiket hívok el a nyílt üzleti termék és lehetőség bemutatóra? Én elmondom, hogy mindenkit elhívok, aki volt 1/2, vagy későbbiek már 1/1-es személyes bemutatóm. Ezeknek az embereknek ott lesz a helye a nyílt terméktájékoztatón. Aztán mindenkit elhívok a nyilvánosra, akik voltak családi bemutatón, Fleur de Jouvence, arcápolási vagy Sonja Color bemutatón, vagy voltak body toner bemutatón. Mindenkit ezeket elhívok a nyilvános terméktájékoztatóra és lehetőségtájékoztatóra. Megmondom, hogy miért. Fontos. Ezek az emberek ne úgy érezzék, akik mondjuk egy személyes megbeszélésen volt, hogy ez egy 4. emeleti panel szociálban berendezve. Hogy ez az üzlet. Vagy nehogy azt higgyék, hogy ez egy belvárosi kávézós biznicke. Vagy nehogy azt higgyék, hogy ez az üzlet csak arról szól, hogy arckrémeket kenünk egymásra. Fontos dolog, hogy mutassuk meg a nagy képet erről az üzletről a munkatársainknak. Hogy lássák, hogy mi ez az üzlet. Ők akkor kapnak majd egy megerősítést, amikor látják, hogy összejön mondjuk 30-40, vagy Pécsen 300 ember, vagy Budapesten 500 ember egy ilyen nyilvános termék és lehetőségbemutatón, és látja azt, hogy nem én vagyok az utolsó mohikán, akit behúzott az csőbe a szponzorom, nem én vagyok az utolsó belépő, hanem látja azt, hogy nem fog telítődni a rendszer, mert egy rakás új ember ott van, akik mind csatlakozni akarnak ővele egy időben. Tehát látja azt, hogy ő neki ma, 2005-ben hihetetlen nagy esélye van erre az üzletre. Éppen ugyanakkor, mint volt 2000-ben vagy 99-ben. És látni fogja az élő marketingben a szupervájzorokat, látni fogja a 13%-os igazgatóhelyetteseket, látni fogja a marketing tervben dolgozó embereket élőben, és tud magának példaképet választani, akivel azonosulni tud. Ez ezért fontos. Higgyétek el nekem, a Turbostart kazettán elhangzik, vagy a Turbostart CD-n elhangzik, akár hiszed, akár nem. Ha sikeres akarsz lenni, akkor alkalmaznod kell a Forevernél mind a 3 bemutatási vagy prezentációs formát. A személyes, a családi és a nyilvános. Muszáj, mert különben a 3 lábú suszterszékből csak 2 láb van, és hanyat vágódunk. Ez van. Számolj vele, ha nem használod. Rendben, a nyilvános termék és lehetőség bemutatóra meghívom az új jelölteket is, akikről tudom, hogy nyitottak az ilyenekre. Tehát új jelölteket is hívok erre a nyilvános termék és lehetőség bemutatóra. Megkérdem tőle, hogy munkahelyen, vagy telefonon, ugye, személyesen, vagy telefonos meghívásban. Megkérdem tőlük, hogy figyelj csak, szeretnél megismerni olyan embereket, akik minden nap tesznek azért, hogy hosszan és egészségesen éljenek? Kíváncsi vagy azokra az emberekre, akik korukat meghazudtolva, akár 10-20 évvel fiatalabbnak tűnnek. Szeretnél megismerni ilyen embereket? Szeretnéd élőben látni az egészet? Vagy szeretnél találkozni olyan emberekkel, mert ha igen, akkor van rá lehetőség. Olyan embereket tudok neked bemutatni, mert nekem jó kapcsolatom van velük, akik anyagilag függetlenek. Sőt, ezek az emberek tanácsokat tudnak neked adni azzal kapcsolatban, hogy te is hogyan legyél anyagilag független, és hogyan éljél te is egészségesen a lehető leghosszabban. Össze tudlak ismertetni ilyen emberekkel. És tudod mit? Munka után elmegyek érted, és elviszlek oda. Utána pedig hazakísérlek. Jó? Próbáljátok ki. Megismerkednél ilyen emberekkel? Bemutatlak neki. Hát melyik olyan ismerősöd ne akarna megismerni egy milliómost, akinek éppen pénzre van szüksége? Ugye? Vagy melyik fáradt, enervált, depressziós ismerősöd ne akarna megismerni egy nagy, rakás, jókedvű, vidám emberrel? Adj egy esélyt nekik, egy ilyen nyilvános bemutatóm. Működni fog. Meghívás rendezvényre. Hát hadd kérdezem meg, van-e itt valaki, aki esetlegesen korábban volt egy Jonathan napon, vagy bármilyen csoport találkozó, még mielőtt belépett? Van valaki? Álljatok fel egy másodpercre, hadd lássunk meneteket. Szupi! Köszi! Ez azt jelenti, hogy ez is működik.
fölállt körülbelül egy olyan 8-10 ember. Ők voltak azok, akik még mielőtt regisztráltak, elvitték őket egy üzleti találkozóra, ahol Jonathan nap volt, vagy esetleg egy csoportrendezvény, egy lakitelki hétvégi szeminárium. Jól érezte magát. Tudott azonosulni ezekkel az emberekkel, és azt mondta, ide akarok tartozni ebbe a csapatba, mert ezek jó irányba mennek. Hát ezekkel kéne egy csapatban mennem előre, hogy velem is végre valahára történjen valami. Nehogy csak az évek múljanak a fejem fölül, mert azok úgy is múlnak az évek, hanem történjen velem végre valami. Ha a szponziddal átbeszéled a névlistát, tudod, hogy mely emberek lesznek azok, amelyeket egy ilyen rendezvényre kell majd elhozni. Aztán, így van, tehát tudod, hogy kit, hogyan és hová kell meghívni, ha a szponzoroddal átbeszéled a névlistát, és lehet, hogy egy rendezvény lesz, ami besöpri az üzletbe a leendő munkatársad. Meghívási gyakorlatok. Ahogy a Turbostart kazettán elhangzik, mindig közösen csináljátok először a dolgokat. Először a szponzorral közösen hívjatok meg. Legyenek melletted bátorító emberek ilyenkor, ugye? A szponzor. Előtte, ha kell, írjátok le. Ha kell, akár szóról szóra, hogy mit fogtok ennek az embernek telefonon mondani. Ha kell, előtte játszátok el szituációs játékban, hogy hogyan fogod ennek az embernek elmondani telefonon keresztül a meghívást. Vagy, ha már éppen megy a telefonbeszélgetés élesben, a szponzor tud segíteni. Ott van melletted. Kézzel, lábbal mutogat. Hát most magamat láttam, hogy mutatom, hogy most, elég, vagy papírra ráírom, oda mutatom, vagy belesök ma fölül, most ez. Szoktátok ezt csinálni? Szponzorok az új munkatársatokkal. Legyél ott mellette, korrigálj állandóan. Vagy, amikor látom, hogy már irgalmatlan gázos a helyzet, akkor ilyenkor ugye számba veszem a telefonnak a zsinórját, és elharapom. Vagy leárnyékolom a telefonvonalat. Csak hogy gyorsan, tödd le. Ilyenkor lehet hivatkozni mindenfélére, hogy mit tudom én, becsöngetett a postás, vagy mit tudom én, az UFO berepült az ablakon, vagy bármi. Bármit lehet. Így van. No. Vagy jönnek a rendőrök, le kell tennem, mondja Rózsa egynél. Értitek? Tehát a szponzor ilyenkor tud segíteni. Aztán csoportosan, használjátok a csoportos meghívási lehetőségeket. Ma már nagyon sok olyan mobiltelefon is van egyébként, ami kihangosítható. Használjátok a technikát, csoportosan, közösen hívjatok meg, hogy legyenek ott a testvérvonalak, legyenek ott a csapattársak, a szponzorod te, és mindenki csináljon egy meghívást. Higgyétek el, hogy még a legnagyobb magabiztosságot mutató Jampec is berezel, amikor meg kell hívnia. Esküszöm rá. És ha látjátok, hogy ő is fél, akkor hát, hogyha a Jani fél, akkor figyelj, akkor ha érezek egy kicsit, az nem számít. És egymás előtt hívjatok meg ugyanúgy a szponzor, a te profi szponzorod segítségével, csapatban, csapatjátékban. És halljátok, hogy mit mond a kihangosított telefonon keresztül a jelölt, hogy mit mond rá a meghívó, és miután letették a telefon, közösen hogyan elemzik ki. Hihetetlen dolgokat tud a csoportos közös meghívás, alkalmazzátok. A csoportos meghívás tehát a bátorságot, önbizalmat ad. És később az egész meghívás már megy egyedül is, de gyakorold minden nap. Fontos. Aztán következő pontként készülj fel a meghívásra. Fel kell készülni. A pontként. Beszéld át ugye a szponzoroddal a névlistát, ezt már többször mondtam. Tudd a nyomógombokat. Tudd, hogy akit felhívsz, mi fog érdekelni. Lehet, hogy a termék fogja érdekelni, lehet, hogy az üzlet fogja érdekelni, lehet, hogy elismerés utáni kioldhatatlan vágya van. Lehet, hogy szereplési vágya van. Lehet, hogy hiányzik neki a csapatérzés. A valahová tartozás érzés hiányzik neki. Lehet, hogy a buli hiányzik neki. Az FLP-nél mindent megkap. Tudd, készülj fel belőle. Aztán B pontként ideírtam. Te lelkileg készülj fel. Tudatosítsd magadban meghívás előtt, hogy amit csinálsz, ez jó. Erre az embereknek szüksége van. Amit cselekszem, hasznos, értékes dolog. Jót cselekszem. Ha te meghívás közben arra gondolsz, hogy
hány ezer forint a gél, amit ki fog fizetni, vagy ha arra gondolsz meghívás közben, hogy Úristen, ha kiderül, hogy én ebből pénzt keresek, ő meg a barátom. Ha ilyen negatív, leblokkoló dolgok futnak keresztül az agyadban, ne hívd meg! Abban a pillanatban hallgass meg egy jó kazettát ezzel kapcsolatban, ami a kérdéseidre választ fog adni, hogy nem, te jót csinálsz azzal, mert ha a termékre pénzt fizet ki, akkor a hosszú és egészséges életét szolgálod, hogyha a Touch of Forever-re az üzletre pénzt ad ki, 100 000 forintot, ezzel te a pénzügyi függetlenségre segítetted neki megváltani a jegyet, de segíts neki utána. Tehát építsd fel lelkileg magad arra, hogy mi az, amit teszel, és készülj fel arra, hogy akit most meghívsz, az az ember éppen olyan ember, mint amilyen te voltál. Jó? Tehát vedd elő saját magad, esetleg FLP előtti életedből, még mielőtt téged valaki meghívott. Mert te most egy ugyanilyen embert fogsz meghívni. Aztán lelkileg készülj fel, vedd elő előtte a céllistádat, az álomfüzetedet. Nézegest! Hozd magad helyzetbe. Tudd, hogy miért fogja vörösre sütni a füledet a telefon. Tehát tudd, hogy minden egyes telefonálással, minden egyes meghívással közelebb kerülsz az álmodhoz, a célodhoz, amiért dolgozol. Hozd magad, úgy mondom, csak egy szóval zónába. Kerülj zónába. Oké. C.K. írtam, hogy hát hozd magad rendbe fizikailag is. Ez beszokott jönni. Tehát mit tudom, tusolj le előtte, mossál hajat, tehát vakarodzik az ember. Tehát ragd magad rendbe. Beszokott jönni. Én is először azt hittem, hogy hallottam kazettákon, olvastam könyvekből, hogy csinosítsam ki magam, hogy ne alsógatyába hívjak meg. Hát, ki látja telefonon keresztül, hagyjatok már békén. De őszintén, amikor a legjobb ruhádban vagy, Márti, egy jó smink, egy frizura, egy kis Forever parfüm, és belenézze a tükörbe, és azt mondja, hogy öregem, én is belépnék magamhoz. De ugye? Na most, ha fizikailag is rendbe hozod magad, átnézed a névlistádat, céllistádat, zónába hozod magad, figyelj, olyan Oscar-díjas telefonos meghívást fogsz csinálni, mint annak a rendje. Ez tuti. Aztán D-pontként gondoskodj arról, hogy alkalmas legyen a környezeted a meghívásra. Szóval mit tudom, ne a metróból, ne az egyes villamoson hívjál meg, ne a busz megállóban, tudod? Mit tudom én, ne a pláza centerekbe, ahol nyüzsi-nyüzsi, vagy vasútállomás, ahol tú-lu-lu-lu-lu-lu, Józsihoz vissza a kalapácsot, és az összes többi. Tehát figyeljetek erre oda. Jó? Tehát, hogy nyugodt legyen, vagy ne otthon, amikor a gyermeked sír, a feleséged pöröl veled, a kutya ugat, így van. Tehát figyeljetek arra oda, hogy amikor meghívsz, akkor tuti legyen a környezet. Ez nagyon fontos. És E-pontként gondold át, hogy a jelöltednek, akit te meghívsz, mi a jó időpont. Jó? Tehát ha tudod róla, hogy állandó meccsnéző, akkor ne a kupanapokon hívd föl. Vagy ha tudod, hogy mániákusan, mit tudom, nézi ezeket a Donna Carmen látogatóban van Izauránál, akkor hirtelen betoppan Jockey hozzájuk vendégségbe, és te meg fölhívod telefonon. És ő nézi, hogy úristen, kivel csalja meg Juan, mit tudom én, nem tudom már kicsodát. Tehát figyeljetek erre oda, hogy megfelelő időpontban hívjuk meg a jelölteinket. Egyébként a szakma véleménye szerint mi is, tehát emberek fogékonyak vagyunk bizonyos időpontban, napszakokban. Ez úgy néz ki, hogy délelőtti időpontban, hogyha hívsz meg valakit, úgy mondják, hogy 9 és 10 óra között nyitottabbak vagyunk arra, hogyha valaki felhív minket telefonon, hogy befogadóbbak vagyunk. Vagy ugyanígy azt mondja, hogy délutáni időszakban 6 és 8 óra között fogékonyabbak vagyunk, ha felhívnak minket telefonon. Rendben. A meghívás, úgymond technikai része, kedves barátaim, hamar és jól elsajátítható. A technikai rész. Tanulj, plusz gyakorolj, kérj segítséget a szponzorodtól, használd a kontaktanyagokat, mondjuk egy személyes meghívás alkalmával, ugye. Mindig mondom, hogy kazettákat, a prospektusokat, a termékmintákat
használjad, Forever magazinokat, sőt, gyártass el ilyen pici kis etiketteket, neveddel, telefonszámoddal, mindenre ragasszad rá, a termékmintára, a kazettára, a prosira, mindenre ragaszd rá, használd ezeket a dolgokat. Én azt mondom, hogy tanulj meg jól kommunikálni, legyél profi, beszélgető, ezeket mind-mind gyorsan és könnyen meg lehet tanulni, a meghívás technikai részét. Ami kicsit nehezebb, és ami sokkal nagyobb súlyt nyom a latban, ez az emberi oldala. Egyszer azt mondom neked, hogy legyenek már jól kialakult kapcsolataid. Emberi kapcsolataid. Ha nekiállsz az MLM üzletnek, és elkezdtek meghívni, pillanatokon belül kiderül, milyen ember vagy. Milyen kapcsolataid vannak. Ha jól hívjátok a szponzoroddal az ismerősédet. Váljál mindig mosolygós emberré. Érjen fel a szád. Figyelj arra, hogy a környezetedet ne terheld agyon. Jó? Az embereket ne a saját nyavajáiddal terheljed. Mindenkinek megvan a saját baja. Ne terheld túl az ismerőseidet a saját. Ki akar találkozni egy olyan ismerőssel, akiről tudja, hogy az első alkalommal 5 perc után már nyomja neked a saját bánatát, búját, baját, és olyan fáradt vagy, miután elmegy tőled. Ez nem akar majd téged. Nem akar veled találkozni. Ne légy panaszkodó, ne légy negatív ember. Ne légy másokat mószeroló. Változzunk meg. Tanulj meg mindenkiről jót mondani. És ne hallgassd meg másokról a rosszat. Mondd mindjárt azt, hogy figyelj, ne haragudj, én ezt az embert szeretem, tisztelem, becsülöm, nekem más tapasztalatom van. Gyorsan beszéljünk másról. Ez most égeti az én fülemet, téged imádlak, de beszéljünk most valami másról. Ne hallgassd meg! Ne keveredj bele ilyen intrikákba. Váljunk sokkal kellemesebb emberekké, mint amilyenek vagyunk. Legyen jó, kifinomult modorunk. Legyünk alázatosak, szeressük az embereket, és tapasztalni fogjuk, hogy az emberek előbb-utóbb akarnak velünk találkozni, ha ilyen emberekké válunk. Akarnak velünk találkozni. Keresik a társaságunkat. Akarnak velünk együtt dolgozni. Akarnak velünk együtt egészségesen 100 éves korunkig élni. Légy nyitott, és törekedj arra, hogy változz, folyamatosan tegyél azért, hogy jó emberi kapcsolatokat építsél ki. Én ehhez kívánok nektek sok sikert, jó egészséget, hosszú életet.